A folytatásban egy férfi, aki utolsó perceit a családjával szeretné tölteni. Most egy hónapig megtudtam, hogy egy daganatom van. Rossz indulatú. És a testvére, aki nem hisz öccse ígéreteinek. Nekem megvan a saját életem, a saját családom, akiért harcolok tovább, mert érte nem tudok harcolni. Egy nő, aki tartozásai miatt börtönbüntetésére vár. Szeretnék tőled bocsánatot kérni. És a férje, akinek elfogyott a türelme. Kölcsön kér, és kifizeti ezt az összeget, hogy azt mondja, inkább leülöd két évet. Az utóbbi. A reklám előtt megismert történetet folytatjuk. Vilmos nővére következik, Éva. Na Vilmos, itt a nővére, Éva. Mondja el neki. Szeretném, hogyha kibékülnél veled. Tudom, hogy sok rosszat tettem veledet. Meg mondta mama is, Csabi is, hogy azt mondtad, hogy nem akarsz látni. Te se ide, meg Bari se. És azért jöttem ide, hogy megtudjam, hogy minek haragkoztok rá, mondja, de... Most egy hónapig megtudtam, hogy egy daganatom van. Rossz indulatú. Szeretném veletek tölteni, még lehet. Meg mama is azt mondta, hogy ne is hívjalak, mert azt mondtad, hogy nem akarsz látni. Miért? Ezért jöttem ide. Mert úgy viselkedsz. Bármelyikünk fent akar fogni rajtad, te mindig eldobod a lehetőséget. Nem próbáltuk meg? Megpróbáltuk mindannyian, nem? De ezt már megbántam, amit csináltam. Most legutoljára is kihoztunk, nem? Elfogadtad? Egy hétig. Mindenkinek megvan a saját élete, nem vagy már gyerek. Meg kell próbálni megoldani. Éva, értem, amit mond, de... Nem lehet, hogy ez a betegség híre megváltoztatta Vilmost? Én ezt a betegséget tudom. Ellene tenni nem tudok. Lehetséges következményekről tud? Igen, beszéltem az orvosával, megpróbáltuk, magunkhoz vettük, hol én, hol a húgom, hol a másik húgom. Elindult, és tovább nem kellünk neki, ott hagy, akkor hogy segítsünk? Mit csinál? Hogy mit csinál? Miket hát, csinál? Csinál dolgokat. Az ránk tartozik. Mondta ő, hogy meglopta önt, becsapott, rosszakat csinált. Ő ezeket elmondta? Én is azt kérdeztem Vilmostól, hogy mivel, tehát azt, hogy ő beteg, biztos sajnálja tiszta szívűben, mert testvérről van szó. Ezért vittük el Pécsre most. Persze, így van. De attól függetlenül is rossz érzés embernek, mert ebben szereti a testvérét valahol, hiába rosszat csinál akkor. Akkor mi nem ragadja meg a lehetőséget? Egy jó hír. Így van. Tehát azt mondtam, hogy mivel tud most meggyőzni önt arról? Engem semmivel. Mit tud mondani, amitől tényleg elhiszi tiszta szívből, hogy ez a fiú megváltozott? Már nem tud olyat mondani. Miért? Nekem nem, az biztos. Minek kell történni ahhoz, hogy ő elhitje? Mivel tudna ő önnek bebizonyítani? Semmivel. Nem, ilyen nincs. Az biztos, hogy olyan nincs. Szeretem, mert a testvérem, ha jön hozzám bármikor, helyet adok neki egy-két napra, háromra maximum, de oda nem veszem. Nekem megvan a saját életem, a saját családom, akiért harcolok tovább, mert érte nem tudok harcolni. Tehát, ha pekhük van, szerencsétlenségük van, akkor ez a feladat nem marad sokáig. Lehet. Érti? Hát ő vele nagy baj történik, akkor már nem kell ezt megcsinálni. Igen. Nem tudom, mit kívánja önnek. Hogy nem én azt mondja, inkább éljen az öcsém, néha-néha
kellemetlen helyzetbe hoz, de legalább itt van. Nekem elegem van a sok kellemetlenségből, nem. Ugye? Azt kívánja, hogy inkább menjen el ebből a világból? Nem. Próbáljon megélni. Önálló lenni. Megkapta a lehetőséget, segített, de most, nem ért vele. Világos. Most se akar. Egyetértek önnek. Ugye, hogy most se akar. Na, most beszéljen. Soha nem fog megváltozni. De hadd beszéljen. Én mindig hiszek ebben, hogy emberek változnak. Tessék. Megpróbálok megváltozni. Próbáld meg. Bizonyíts be, majd akkor talán beszélhetünk. Na, Vilmos. Nővére szereti magát. A családja szereti magát. Nincs más dolga, mint a bizalmat visszaszerezni. Szeretetet nem kell visszaszerezni, mert az megvan. Az nem szűnt meg. Csak már azt gondolják, hogy már nem tudunk hogyan téged megfogni. Nem lehet. Kiszámíthatatlan vagy, azt mondják önnek. Ugye? Tehát ezt a kiszámíthatóságot, beszámíthatóságot, megbízhatóságot szép lassan kell bizonyítani. Mert ő nem zárkozik el attól, csak azt mondja, ő már mondatoknak nem hisz. Annyiszor hangzottak el a mondatok, már csak a mondatokban, üres mondatokban nem tud hinni. És ebben sajnos kénytelen vagyok vele egyetérteni. És azért értek egyet vele, mert tudom, hogy ő szereti magát. Én kérem, hogy megváltozok. Jó, én meg megvárom, hogy megváltozzák. Majd ha jelét adod, akkor majd talán többet tudunk beszélgetni. Szerencsés lehet, hogy ilyen nővére van, aki így is, úgy is, amúgy is szereti magát. Jó? Össze kell szedni. Most szüksége lesz önfegyelemre, erőre és optimizmusra. Rendben? Igen. Jó? Jó. Jól esne, most átöl lenne a nővére? Mondja ki. Igen? Tegye meg azt. Köszönöm, hogy eljöttek hozzám. Hamarosan folytatjuk.